Sok szeretettel köszöntök mindenkit a C# Link videósorozat első epizódjában. Miről is fog ez a sorozat szólni? Ez arról szól, hogy a C#-nak a tömbjeit kezelhetjük egyfajta SQL-ként. Érdekes lesz, nézzük meg, hogy hogyan működik. Először is a névtérbe föl kell venni a parancsokat, using system .linku-val fölvettem, nagyszerű, utána vegyünk föl hozzá egy tömböt. Hogy veszünk fel tömböt? Int, jelezzük, hogy tömb, adjunk neki egy szép nevet, ez mondjuk legyen a számok, ez legyen egyenlő, kapcsolat, zárójel, és ide bentre kéne tölteni az adatokat. Én már előkészítettem egy hosszú számsort, semmiféle logika nincs benne, szép számok összerakva, egymás után véletlenül megnyomkodva, ezt belerakjuk, és amit mindig el szoktam felejteni, közvetlenül a vége elé, én ilyenkor szoktam belerakni a konzol readline parancsot, hogy ne fusson el a parancsom. Oké, meg is vagyunk ezzel. Mehetünk tovább. Hozzunk létre egy ilyen var visszaszámok nevezetű adatgyűjtőt. Nevezzük most adatgyűjtőnek. Var visszaszámok, egyenlő, és akkor itt jön egy kicsit ez a mondhatni SQL-ezés, from sum, ami a számokból veszi az értékét, és mivel ugye több oszlopot is tudnánk egyszerre kezelni, de én most egyelőre csak egyet akarok kezelni, sajnos átvette felettem, túlságosan jól segített, ezért elég nekem csak kiválasztani az oszlopok közül a select szám oszlopot, és ezzel le is zárom itt a végét. Na, oké, ezzel meg is vagyunk. Utána már csak a kiíratás van, console.writeLine, és a console.writeLine, mint emlékszünk, zárójelek közé kell rakni. Bent csinálunk egy string.joint, tehát összejoinoljuk őket. Mit joinoljunk össze és hogyan? Idézőjelek közé kell ugyebár berakni az elhatárolót, és azt, hogy milyen varnak az elemeit, ide pedig a visszaszámokat tegyük bele. Nagyszerű. Mivel hogy a végén most nem felejtettem a console readline-t, így kész is vagyunk. Nézzük meg, hogy ez így mit megy. Ha itt ezt beforgatjuk, akkor elvileg ezt a számsort egy az egyben kéne visszaadnia, már ha befordul. Igen, be is fordult, megkaptuk a számsort, örülünk neki, ez volt a célunk. Na de most jön a kis SQL beleszövése, ez pedig a where lesz, és azokat a helyeket nyomjuk bele, vagy azokat a számokat nyomjuk bele, amik többek, mint 10. Na, ez, ha már valaki SQL-lel foglalkozott, ennek automatikusan jött volna, hogy a where feltételbe kell kiválogatni ezeket az értékeket. Oké, készen is vagyunk, nem kell Ctrl-S-selni, mivel hogy a C# rásegít és megcsinálja. Láss csodát, meg is csináltam. Hát ennyi volt az első videó, remélem érthető volt mindenkinek. Mindenki azt mondom, hogy próbálja meg egyszer begépelni, mert hát ha segíteni fog, és későbbiekben, és amúgy pedig mindenkinek jó programozást. Köszönöm, hogy megnézted a videót. Ha tetszett, nyomj egy lájkot. Ha valami nem volt érthető, kérdezz a videó alatt. Ha szeretnél még a témában hasonló videókat látni, iratkozz fel a csatornára. Látogass meg a Blogspot oldalt, ahol a forráskódot is megtalálod sok egyéb érdekesség mellett. A Facebook oldalt megtalálod Zotok Eboszorkánykonyha címmel. Az előadó weboldalának címe pedig Komolya Zoltán tanár úr. A következő találkozásig mindenkinek jó programozást!